Sziasztok! Az emberek hajlamosak azt hinni, hogy régen minden jobb volt. Ha jól belegondoltok, például a szocializmusban képtelenség volt olyan túrórudit venni, amely ne lett volna már a vásárlás pillanatában rossz ízű a megsavanyodó túrótól. A mai túrórudi már csak emiatt is egy sokkal vállalhatóbb termék. Persze én a rendszerváltás előtt még nagyon fiatal voltam, de ennek ellenére mégis valahogy élénken emlékszem erre a dologra. Hajlamosak vagyunk a hifiről is azt gondolni, hogy régen az is jobb volt, a modern cuccok pedig nem szólnak jól. Nos, ez ebben a formában nem igaz, sőt a mai technológiával akár sokkal jobb dolgokat is lehetne építeni, mint amire 40-50 évvel ezelőtt képesek voltunk. Ez persze nem jelenti azt, hogy a 40-50 évvel ezelőtti csúcstermékek ne lennének meccsben a mai hifi termékekkel, csupán csak azt, hogy igazából eljárt az idő felettük, hiszen a technológia irgalmatlan sokat fejlődött az elmúlt évtizedekben. Na igen, sokak szerint meg éppen, hogy visszafejlődött. Persze, ahogy mindig, nyilván akadnak kivételek. A ma bemutatásra kerülő Harman Kardon 730-as rádióerősítő egy remek példa arra, hogy már a 70-es évek közepén is létezett a mai értelemben vett nagybetűs hifi. Ha a modern szolgáltatásokat félretesszük, akkor a 730-as hangminőség szempontjából teljes mértékig egy ligában játszik az Imotiva PT100 és A150 párosával, és a technikai paraméterek tekintetében is csak néhány ponton marad el tőlük, pedig a kettő között majdnem 50 év technikai evolúció van. Erre azt az elméletet találtam ki, hogy hasonlóan a rockzenéhez, ahol az elmúlt 50 évben már az összes lehetséges akkordot lefogták azon a bizonyos gitáron, az erősítők áramköri dizájnjában is nagyjából már ki van találva minden, amit ki lehetett találni, és igazából csak a meglévő dolgokat finomítjuk. A főcím után tehát megismerkedhetünk egy high-end rádióerősítővel 1975-ből, amelynél jobb példát az előbbi fikcióm alátámasztására nem is találhattam volna. Sidney Harman és Bernard Carden munkatársak voltak a David Bogan telekommunikációs vállalatnál, mielőtt 1953-ban az Egyesült Államokbeli Stanfordban megalapították a Harman Kardon nevű cégüket. Ez a vállalat a kezdetektől fogva a HiFi integrált rádióerősítők fejlesztésére összpontosított. Az első Harman Kardon HiFi rádióerősítő a Festival D1000-es, a világ első AM/FM kompakt rádióerősítői közé tartozott, és olyan később a HKV jegyévé váló tulajdonságokkal is rendelkezett, mint például a részbevonatú ház. Bernard Carden nem sokkal a cégalapítás után nyugdíjba vonult, és még 1953-ban eladta a cégében lévő részesedését Sidney Harmannek, aki ezt követően Harman International-re nevezte azt át. Talán a kollégája iránti tiszteletből, vagy mert nem akart egy viszonylag jól ismert márkanevet megváltoztatni, a cég termékeire továbbra is a Harman Kardon név került fel, egészen napjainkig. A HK azon stratégiája, hogy minden árszinten a legjobb minőségű terméket gyártsa, néha azt is jelentette, hogy az egyszerűség és a jobb minőségű alkatrészek felhasználása érdekében le kellett mondani néhány kényelmi funkcióról, ami talán néhány vásárlót eltérített a cég termékeitől,
Ellenben ez a fontos részletekre való összpontosítás segített a HK-nak erős rajongói bázist építeni, amely a céget életben is tartotta az évek során, amikor sokan mások pedig lehúzták a rolót. Az ikonikus HK330-as rádióerősítőt 1968-ban mutatták be, amely a Harman tervezési filozófiájának egyik kiváló példája volt, és amelyet nagyon jól fogadtak a vásárlók is. 1976-ban Sidney Harman elfogadott egy államtitkári kinevezést Jimmy Carter kormányában, ami miatt el kellett adnia az üzleti érdekeltségeit az összeférhetetlenség elkerülése érdekében. Harman cégeit a Beatrice Foods vásárolta meg, amely lévén, hogy élelmiszeripari vállalkozás volt, a Harmantől vásárolt érdekeltségek egy részét rögtön tovább is értékesítette, beleértve az eredeti Harman Kardon divíziót is. 1978-ban, miután lejárt a politikai megbízatása, Sidney Harman visszavásárolta a cégei egy részét a Beatrice Foods-tól. A HK ezután felívelő szakaszba került, és 1981-re már $80 millió forgalmat bonyolított, majd ez az összeg 86-ban 200-ra, 89-ben pedig több mint $500 millió duzzadt. Harman 2007-ben 88 éves korában nyugdíjba ment, majd ezt követően 2017. március 11-én a Harman International-t $8 milliárd megvette a Samsung Electronics. Sidney Harman 2011. április 12-én hunyt el Washingtonban, 92 éves korában. A mai videóban bemutatásra kerülő Harman Kardon 730-as a termék családjának a legerősebb modellje volt, amelyet 1975 és 78 között gyártottak. Ez az erősítő valószínűleg az utolsó olyan termékek egyike, amelyek a klasszikus HK filozófia alapján épültek az eredeti cég szárnyai alatt. A Twin Power rádióerősítők meglehetősen egyediek abban, hogy a bal és jobb csatorna mindegyikének saját táptranszformátora, egyenirányító áramköre és szűrőkondenzátorai vannak. Ez a megoldás csak az 1970-es évek közepe után vált általánossá, és szinte kizárólag csak a csúcskategóriás integrált rádióerősítőkre volt jellemző. Az olyan cégek, mint a Marantz, sokszor olyan kettős tápellátású rendszereket dobtak piacra, amelyek nem teljesen voltak dual power megoldások, hiszen általában olyan transformátort használtak, amelynek 2 szekunder tekercse volt egy közös vasmagon, így ez a megoldás meg sem közelítette a HK valódi 2 különálló transformátort használó megoldását. A Dual Powernek számos előnye volt az egy transformátoros megoldásokkal szemben, például megduplázódott az erősítő által leadható áram nagysága, megnőtt a csúcs teljesítménye, valamint elképesztően jó csatorna szeparáció és magas csillapítási tényező is jellemezte az ilyen erősítő dizájnokat. A 730-asba épített teljesítményerősítő egy közvetlen csatolású komplementer fokozat. Az alkalmazott kismértékű negatív visszacsatolás miatt az erősítési tényező nem túl magas, de cserében elég nagy erőtartalékkal és alacsony zajjal rendelkezik ez a kialakítás. Az erősítő csatornánkénti 40 W teljesítménye 8 ohmon a mai világban viszonylag kevésnek tűnhet, azonban figyelembe kell venni, hogy a HK nagyon konzervatív módon mérte le az erősítői műszaki paramétereit, és ez a cucc még az úgynevezett rádióerősítő háborúk előtt készült, tehát azelőtt, hogy a gyártók eszetlenül elkezdtek volna egymásra licitálni a wattok tekintetében. A modern mérések alapján ez az erősítő akár 90 wattos pillanatnyi csúcsteljesítményre is képes, és 2 ohm impedanciájú terhelésnél is viszonylag stabil marad a teljesítmény leadása. Ellenben, mivel közvetlen csatolású erősítőről van szó, ezért kissé érzékeny lehet a változó impedanciájú terhelésekre. A teljes harmonikus torzítása kevesebb, mint 0,1%, és az is főleg páros rendszámú felharmonikusokból áll. Tudjátok, abból a fajta torzításból, amelyek a sokak által rajongásig kedvelt meleg hangzást kölcsönzi az erősítőknek. Az erősítő kinézetre egy igazi klasszikus. Nekem nagyon bejön az ezüst-fekete színkombináció, ami miatt egy olyan rackben is jól mutat, amelyben csupa ezüst vagy fekete komponens található. A brutális férfias vasdarabon finom kerek fémgombokat találunk.
Bal oldalon a piros színű bekapcsoló gombot, rögtön mellette a 6,35 mm-es fejhallgató kimenetet. Van két gombunk a két külön hangsugárzó pár kimenetének a kapcsolására, aztán két gombunk a két különálló magnóbemenet kapcsolására és monitorozására, majd egy-egy gomba a magas és mély hangokat vágó szűrők kapcsolására, végül egy loudness gomb, amelyet a HK-it kontúrnak hív, és egy mono kapcsoló, amely az FM rádió adás vételére, illetve a vonalbemenetek felől érkező jelre is hatással van. A mély és magas hangok mennyiségét, valamint a balanszot és a hangerőt ízlésesen megmunkált tekerőgombokkal szabályozhatjuk, végül az előlap jobb szélén a bemenetválasztó kapcsolót tekergethetjük. Sajnos a hangszínszabályozó és a balansz potméterek nem reteszelnek középaállásban, és egy kicsit talán túl minimalistára sikerült a gombokon a pozíciójelzés is. A jobb szélen található még a rádiótuner hangolására szolgáló nagy tekerőgomb, illetve egy FM muting kapcsoló, amely hangolás közben a zajt nyomja el. Persze egy ilyen erősítőben a fő attrakció szerintem a jelerősséget mutató műszer és a rádió hangoló skálája, amely ebben az esetben lágy zöld színű háttérvilágítással dereng át az üveg előlapon, és amelyen a frekvencia kiválasztásában egy piros színnel megvilágított mutató segít. A hátlapon olyan dolgot találhatunk, amelyből a modern erősítőkön nagy bánatomra egyre kevesebb van. Analóg bemenetek garmadáját. A felső sorban először is van két lemezjátszó bemenetünk, amelyek segítségével a 70-es években DJ Sammy Dutt verette a házi bulikon az I Can Get No Satisfaction-t, aztán pedig két AUX bemenet, majd két magnó bemenet a hozzájuk tartozó kimenetekkel. Ezeken kívül van még egy dinajzatunk is, amely kombinált be- és kimenet. Ez a kihajtható fekete cső pedig az AM rádió antennája. Az alsó sorban megtalálhatjuk a lemezjátszó földelő terminálját, alatta az FM zajzár érzékenységét szabályzó potmétert, mellettük pedig az AM-FM antennabemeneteket, ezektől jobbra található két pár RCA csatlakozó, amellyel az erősítőbe épített előerősítőt és a végerősítőt választhatjuk szét, így a 730-as használható csak végfogként vagy csak előerősítőként is. Ezután következik még 4 pár csiptetős hangsugárzó terminál, az erősítő biztosítéka és két hálózati ajzat, amelyekből az egyik állandó, a másik pedig kapcsolt ajzat. A hálózati kábel fixen van az erősítőbe kötve, ami hát egy kutyanközönséges villanydrót, semmi extra, de hát ez is jól mutatja, hogy a jó hanghoz elsősorban egy jó erősítő kell és nem egy drága tápkábel. Említést érdemelnek még az oldalanként független hangsugárzó védelem biztosítékainak a kapcsolói is, tehát egy záratos hangfal egyrészt remélhetőleg nem viszi magával a végfokot, másrészt meg mi magunk is könnyen visszakapcsolhatjuk a kioldott biztosítékot. És akkor beszéljünk a legfontosabbról, hogyan teljesít ez a vintage erősítő egy modern társával szemben. Ez a 730-as egyébként fel lett újítva, tehát a kritikus alkatrészek ki lettek benne cserélve, így valószínűleg közel gyári állapotban hallgathattam azt meg. A tesztelést a szokásos, átkapcsolós módszeremmel végeztem, gondos hangerőegyeztetést követően. Az első dolog, ami meglepett, az a meleg, már elektroncsöves hangzás, ami a korábban említett elektronikai dizájnnak köszönhető. A vetétás természetesen az iMotiva szettem volt, na és a Fine Audio F502-es tornyokat használtam a meghallgatás során. Az iMotiva is inkább melegebb tónusúnak mondható erősítő, de a 730-as mellett modernebben és feszesebben szól. Nyilvánvaló különbség az, ahogy a két erősítő a mély hangokat kezeli. Az iMotiva kontrolláltabb és gyorsabb lecsengésű mélyei ellenében a HK inkább komótosabb és lágyabb. A középtartomány elképesztően részletes, és a dual mono kialakításnak köszönhetően brutálisan széles színpadot kapunk. A hangszerek kontúrjai ellenben talán egy kissé elmosódottak a modern erősítőhöz képest, de az a fajta képalkotás, amelyre a 730-as képes, bőven túlmutat a majd 50 évvel ezelőtt rendelkezésre álló források és
hangsugárzók képességein. A magas tartomány ugyancsak koherensen és kellő részletességgel simul bele a többi frekvencia tartományba, talán egy kicsit visszafogottabb az Emotivához képest, de szerencsére ettől a részletek még nem vesznek el. Érdekes, de nem meglepő módon a KEF Corellik nem csak korhű párosítást jelentenek a 730-assal, de mivel feszesebb karakterisztikájú hangsugárzók, ezért igen jól kompenzálják ennek az erősítőnek a kicsit cammogósabb mélyeit. A HK730-as nagyon élvezetes, háromdimenziós képet alkot a zenéről, amelyben órákra el lehet veszni. Miután befejeztem az erősítő analízisét, azon kaptam magam, hogy sorra rakom be a kedvenc számaimat, és mosolyogva hallgatom őket. Kell még egy dologról beszélnem, mégpedig a rádiótunerről, hiszen amikor ez az erősítő a piacra került, az emberiség egyik legfontosabb zeneforrása a rádió volt. Sajnos ma már nincsenek igazán jó minőségű rádióadók, talán a Bartók rádiót leszámítva, úgyhogy elsősorban azon teszteltem a tuner részt. Ami rögtön feltűnt, hogy mennyivel alacsonyabb a zajszintje, mint a Cambridge Audio Azure 640T rádiótuneremnek, és a specifikációból az is kiderült, hogy a HK tunerének 10 decibellel jobb a jelzajviszonya a DSP tuneres Cambridge Audio-nál. Nagyon finoman és stabilan lehet vele behangolni a rádióadásokat, köszönhetően annak a mérnöki megoldásnak, hogy az FM adások esetén nem a jelerősséget mérik, hanem helyette a jelzaj viszonyt. Ennek megfelelően a bal oldalon található műszer nem középre áll be, amikor a legerősebb a behangolt rádióadó jele, hanem balra tér ki annak függvényében, hogy mennyire jó a befogott adás jelzaj viszonya. Az FM mutingon megnyomásával a csatornák keresése közben jelentkező zajt tudjuk elnyomni, és ennek a zajzárnak az érzékenységét a hátlapon található potméterre állíthatjuk be. Ezzel szemben az AM adások vételénél a baloldali műszer jobbra tér ki annak a függvényében, hogy milyen erős a behangolt AM adás jele. Összességében nagyon jó érzékenységű és szelektivitású, teljesen analóg rádiótunere van a 730-asnak. Meglepően jó tehát ez a kis erősítő, és tisztán a hangminőségét tekintve egyáltalán nem érzem úgy, hogy rosszabb lenne egy hasonló ligában mozgó modern erősítőnél. Ez az erősítő 2019-ben 50 000 forintba került, és még ugyanennyit fizetett a tulajdonosa a felújításért. Természetesen ma már ennyi pénzből nem jön neki egy ilyen erősítő, és amennyibe ez az erősítő ma kerülne, annyi pénzért már tudtok venni egy sokkal modernebb, használt erősítőt is, hasonló hangminőséggel. Szóval ez csak annak való igazából, aki az erősítővel együtt az életérzést is meg akarja vásárolni. A 730-as egy irdatlan nagy vasdarab, amely majdnem 14 kilót nyom, és amelynek bármilyen kezelőszervéhez is nyúlunk, azt érezzük, hogy masszív, mechanikus és valódi analóg dolgokat irányítunk. Ugye én általában szétszedem a nálam vendégeskedő cuccokat, és ennek az erősítőnek már a kipárolgása is teljesen más, mint egy új cuccnak. Tehát egy ilyen erősítővel nem csak barátságos, hosszan hallgatható és valódi analóg hangot kapunk, de még a 70-es évek szagát is, amit a jelen esetben én abszolút pozitívumként éltem meg. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szervenén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.